első helyezett Hetfára, arra szeretnék mindenkit kérni, hogy kezdjünk el örjöngeni, tapsolni, fütyülni, mindenki, amit tud, vessen meg. És akkor Sára szeretnék megkérni, hogy húzd ki, hogy ki az, aki 2012-ben a Lecsó Főző Igazságot, Lecsó királya, Lecsó királynője. Hölgyeim és uraim, a 478-as! A vége! Igen, tudom, hogy ki. Gratulálok! Ebben a pillanatban megkoronáltak. Aki díjat nyert, arra szeretném kérni, hogy legalább egy képviselő, vagy nem? Megkérném a csapattagokat, akik jelentést mozognak és tudnak még mozogni. Fáradjanak fel a színpadra! Szeretünk Székesfehérvár, szeretünk Videóton! Hajrá DKV! Ugye, szerintem elségértják, adtunk hozzá jó tanácsot, és jövőre még jobbat adtunk. Gratulálok nagyon sok szeretettel, tapsoljuk meg! Te vagy a király, Béla! Villamos független szakszervezet, ilyen néven indultak a szúri emberek és a hölgyek. Sok szeretettel gratulálunk, tehát 2000... Király! A Lecsó királya jöjjön, és olyan nagy tapsot neki! Persze, fújtoljon szépen királynővel! Várjatok! Hú, kezd elszabadulni a popot, imádom az ilyet! Nagyon jó! Akarnak fordulni a Széchenyi királynővel, ne vegyük el! Köszönjük szépen mindenkinek, aki részt vett ezen a Nemek napon, de természetesen folyton sok megérdemelnek, köszönjük szépen a zsűrinek, Polgári Jánosnak, Bájer Évának, köszönjük szépen a alpolgármester asszonynak és Sipos Gábornak, hogy segítettek nekünk a díjak átadásában. Természetesen még az esti program ezzel nem fejeződött be, csak a díjátadó része. Hamarosan a színpadon. Béla! Akik ugye idén ünnepelték 27-et. Apró kis változások mentek át, megérnek valamilyen színpadon, állítottak húhó szekcióban mindenféleképpen. Lesz nekünk még tűztáncunk, és 9-től pedig a színpadon egészen 10 óráig 1 órán keresztül a Gamblers. Ugye picit lepakolunk, utána pedig majd jön a Ladány Bereúszó.